Mehet. Elengedtem. Itt van. Hát. Mehetünk teleportálni. Áron meg fog kattanni. El tudod majd neki küldeni? Hát te is el tudod. Nem tudom, hogy kell. Viberen nincs? Nem tudom máshogy. Viberen Facebookon tevi. Hogy? Most jön még a videó hozzá, meg fog kattanni. Csóri, hát én megcsináltam. Ádámot megveri. Jó, viszont. Nézzük. De honnan van nekik ilyen zombiaik meg robot? Buzi! Most fel a lámpát, azt akkor mondd, hogy buzi. Most fel, de így csak a fejedet. Mondja. Most rakták le Nikoláit. Ott van Juggernaut szóda. Igen, méres kis maci, csak is ott van. Ott a Grebe. Szép volt Fluffy szopkodját. Milyen kóda? Eddig kóda? Nem azok a körök. Eddig szám. Az a nevük. Micsoda befejezés. Na, így játszanak a királyok. Hát már néha